Ez a révész munka pont ilyen. A friss traumán átesett beteget vagy klienst a bizonytalanság és a teljes elkeseredésből átsegítjük abba, hogy igenis van jövő. Egyedül vagyok. Nem tudom, mi lesz. Maga alatt van, depressziós, őrjöng, amit akarsz minden. És ez mondhatni, hogy normális. Szedd össze minden erődet, és hidd el, hogyha jön az erő utána, mindig kapsz még és még és még. Ha itt maradtunk, akkor dolgunk van, és meg kell, hogy gyógyuljunk. Időd nincsen felfogni, mi történt veled. 3 másodperc alatt lebénulsz. A doktornő elmondta, hogy ez mi, és hogy lélekben készüljek fel egy nagyon-nagyon hosszú gyógyulási folyamatra, és nem tudhatjuk, hogy mi lesz a vége. Akkor bizony voltak olyanok, hogy én kértem a gyerekeimet, hogy lökjenek le a másodikról. Ott kezdődik el a te munkád, hogy azt mondod neki, hogy figyelj ide, én 50. éve, hogy kerekesszékbe ülök, túl azon, amit eddig megéltem, és így dolgozok, tanulok. Hogy én miért kerültem kerekesszékbe, akkor elmondom, hogy miért. De akkor ugye már el kell mondanom azt is, hogy azt látja, hogy én kerekesszékben ülök, de az ugye az esetek többségében nem látszik, hogy nem is látok. És akkor van egy nagy ledöbbenés, abból ki kell oldani őket egy kicsit. Mindig van valami hülye poén, ami spontán eszembe jut, tehát ez sem szokott problémát jelenteni, mert azért az élethez szerintem rengeteg humor kell, függetlenül attól, hogy valaki fogyatékossággal élő személyként él, vagy nem. Szevasz, Kolba! Egyébként táncoljunk egyet! Most már megy? Az a jó, hogyha akkor kerül hozzád a sérült, vagy te akkor mész hozzá, amikor ő már akar. Nem lettem rokkant, és nem is leszek, nem vagyok hajlandó, mert addig, nem, addig megyek, még vissza nem kapom az életem, de hát... Nekem egészségem kellene vissza. Én még szeretnék a saját lábaimon menni. Fogsz úgy, ahogy mindenki. Én állandóan menni, és állandóan álmomban is ott van. Na tessék, és fel tud ülni. Na! Megkérdik, hogy te figyelj ide, te miért csinálod ezt? Miért lettél révész? Mondtam, hogy nem lettem, én mindig az voltam. Csak nem tudtam róla.